Köszöntöm nézőinket! Mai Paletta magazinunkban két témával jelentkezünk. 14. alkalommal rendezte meg a Csengely Dénes Kulturális Központ nagyszabású tehetségkutatóját, aki mit tudott. Az egésznapos rendezvényből láthatnak ízelítőt műsorunk első részében. Nagy érdeklődés mellett zajlott, aki mit tud, az elmúlt hétvégén a Kulturális Központban. A rendezvényre, melyet délelőtt Szabó Péter polgármester nyitott meg, összesen mintegy 300 gyermek és fiatal jelentkezett, akik 7 kategóriában mérettették meg magukat rangos szakmai zsűri előtt. A 14. Ki mit tud tehetségkutató versenyre közel 100 jelentkezési lap érkezett be. A legnépszerűbb kategória ebben az ének kategória, azon belül is a könnyűzenei kategória bizonyult. Érkeztek a Ki mit tudra a testvérvárosunkból, Viskről, de Paksról, Szekszárdról, Dunaföldvárról, Dunói városról, Budapestről és még Pápáról is érkeztek, és a Paks kistérségéből természetesen nagyon sokan. Ebben az évben hangszeres zenekategória ugyan nem indult, de az összes többi kategóriát megtartottuk, ami az előző években volt. Népdal, könnyűzenei ének, verspróza, mesemondás alsós, felsős és középiskolás korcsoportnak. Ebben az évben is a mesemondást külön választottuk a többiektől. És tényleg azt mondhatom, hogy az ének az, ami töretlenül mostanában a legnépszerűbb. Valószínűleg a tehetségkutató versenyek hatására történnek ezek a dolgok. Szakmai zsűri értékelte a gyerekeket, aranyezüst, bronzminősítési oklevelet, illetve külön díjat osztottunk ki. Kik voltak, illetve kik a zsűri tagjai? A Magyar Versmondók Egyesületének tagjai képezik a vers és prózamondás zsűri tagjait. Táncos zsűrink Bozár László volt, ő most már évek óta visszatérő zsűri tagunk, nagyon szeretjük őt, illetve egy Facsa Mónika nevezetű táncos hölgy jött Szekszárdról, ő első alkalommal jár nálunk. Ezen kívül az ének kategóriában szintén visszatérő zsűri tagunk Újházi Krisztina, de Ulbert Ferenc és Zsikó Zoltán volt a másik kettő neves zsűri tagunk. Az a koncepciónk, hogy minden évben legyen egy olyan zsűritag, aki évente megfordul, aki már ismeri a gyerekeket, a tapasztalatai megvannak, és az újakat tudja segíteni az értékelési rendszerünkben. Most már gondolunk a családokra is, játszóházzal, babasarokkal, kézműves foglalkozással készülünk, sőt társasjátékozni is lehetett. Én azt vettem észre a nap során, hogy nagyon népszerűek ezek a programok, hiszen a fellépők sokszor reggeltől estig itt vannak, hozzák a családjukat is, és amivel el kell tölteniük ezt a várakozási időt is. Wigman Alfred, a Magyar Versmondók Egyesületének alelnöke sem ismeretlen azok számára, akik rendszeresen részt vesznek a Paksi Ki mit tudon. Örvendetes, hogy most már több éve rendszeresen itt lehetek, és hallgathatom az ifjabb és még ifjabb versmondókat, akik hát fantasztikus módon újra és újra előveszik egyrészt a régi klasszikusokat, amiket szerettünk, és ami nagyon fontos, hogy az ifjúság találkozzon vele. És ami talán most az ideinél különösen is érdekes, már tavaly is voltak erre jelek, hogy nagyon sok olyan szerzőt hoztak be, és szerzőtől mondanak verseket, prózákat, akiket eddig kevéssé ismertünk. Nem tudom, ugye Baka István persze nek most van, és egy ugye nem ilyen rég volt évfordulója ennek a kiváló költőnek. Tőle hoztak verseket, nagyon nehezeket, és nagyszerűen értelmezték, és nagyszerűen mondták el. És hát persze vannak olyan szerzők, akik, mint Szabó T. Anna, akik hát most ugyan divatosak, de azért tőlük is ritkán hallunk verset. Úgyhogy hát ilyen szempontból maga a műsorválasztás is újszerű volt, és hát nagyon örömteli. Hányan jutottak be a gálára, azt lehetett tudni? Hát a gálára most 4 szerepelnek, 2 a alsósok közül, 2 a felsősök közül, és hát mindegyik nagyszerű tehetség. Hát van egy kislány, aki egy remek Szabó Lőrincet mondott, hihetetlen odaadással és átéléssel, és atmoszféra teremtő erővel. Úgyhogy már ilyeneket is tudunk, ami tényleg az előadó művészet felső foka, hogy néhány olyan kis ösztönös lélek van, ösztönös előadó, akik már ilyen szinten is meg tudnak jelenni, hogy el tudják varázsolni a közönséget, úgyhogy reméljük, hogy ma este is a közönség ebben a varázslatban részt vehet, és részese lehet a művészet és az ifjú előadók tehetségének. Mi alapján bírált a zsűri, mit vett figyelembe? Hát ennek megvan a maga mondhatni műhely szabálya, hát egyrészt a vers választás, amiről ugye szóltunk, hogy az nekivaló legyen, értelmezhető legyen az adott korosztály számára, ha tetszik, hozzon valami újdonságot, ugye ezt is már az előbb néhány szót erről szóltunk. Ez volt az egyik, ami
úgymond pontot ér. Azután maga a beszéd technika, az előadásnak ez az alapvető technikája, hiszen itt ez az előadom összetág elsősorban beszédre épül, illetve hát picit tágabban értelmezzük akkor magára a kommunikációs jelenlétre. Arra, hogy hogyan tud kapcsolatot teremteni, hogyan tudja mondani valóját érdekesen, szuggesztíven átadni a közönségnek. Nos, ez egy másik szempont, és a harmadik, talán itt a legfontosabb, maga a művészi összbenyomás. Tehát, hogy valaki hogyan tudja megteremteni egy versnek a hangulatát, képi világát, hogyan tudja zeneileg megfogalmazni, milyen szuggesztíven tudja a vers lényegét átadni, és hát ez volt az, aminek alapján ezeket a belső pontokat összeadtuk, és akkor ebből ugye a 15 pont volt a legtöbb, amit kaphatott néhány előadó, mondjuk 15-öt talán egy kapott, de hát ugye itt mi már maximalisták vagyunk, és azon belül persze szép magas pontokat értek el, hiszen, mint mondottam, nagyon sok és értékes előadással találkoztunk. A délelőtti órákban, a klubhelyiségekben és a nagy színpadon zajlottak a bemutatók, majd a versenyzők meghallgathatták a zsűri bírálatát, tanácsait, de azt, hogy milyen minősítéssel zárták a tehetségkutatót, csak az esti gála műsorban tudhatták meg, melyen Tell Edit, a Kulturális Központ ügyvezető igazgatója mondott köszöntőt. Köszönöm szépen még egyszer a résztvevőknek, a felkészítő tanároknak, a szülőknek és a gyerekeknek. Én nem gondolnám, hogy áldozatos munkát, hanem az örömteli felkészülést erre a mai napra. Közel 100 induló volt úgy, hogy a csoportokat egynek számítom, tehát ennél jóval többen léptek színpadra, hol pódium előadáson, hol pedig itt a nagy színpadon, a Csengély Dénes Kulturális Központban. Tisztelettel köszönöm meg a zsűri munkáját, mindig megtiszteltetés számunkra, hogy nagy neveket, jó neveket, szakembereket tudunk hívni erre a rendezvényre, hiszen az adja a rangját, ha hozzáértő emberek értékelik azokat az üzeneteket, amelyek megfogalmazódnak táncban, zenében, versmondásban és énekben. Mintegy 60 díjat adtak át a gálaműsoron, melyen valamennyi kategória résztvevői közül felléptek néhányan, így az aranyminősítéssel díjazott Tehetségművészeti Iskola tehetségtáncműhelye is. Fel is van, fel van kantározva, gyere régi babám, bújdossunk el rajta. Ebbe a faluban nincsen maradásom.
A Wigman Alfréd által emlegetett kislány, a szekszárdi Varga Panna a nagy közönség előtt is megmutatta tudását, és a gálán megtudhatta, hogy a zsűritől aranyminősítést kapott. Verset mondtam, és a Szabó Lőrinc Március a körútont mondtam el. Először indultál ezen a megmérettetésen, vagy voltál már az elmúlt években? Tavaly voltam már itt, és nagyon élveztem. És mit érzel most, milyen sikerrel zárult neked ez a verseny? Hát nagyon jól éreztem magam, és gálás vagyok, szóval a gálán mondok verset, és hát úgy gondolom, hogy nagyon jól sikerült, meg a többiek sikerének is örülök, akik velem együtt jöttek a versenyre. Mielőtt a gálás verset Panna elszavalta volna, meglepetéssel készült. Még mielőtt elkezdeném mondani a verset, ezt szeretném küldeni a szüleimnek és a felkészítő tanáromnak, Mónika néninek, aki sokkal többet jelent nekem, mint egy felkészítő tanár, hogy nekik szánom ezt a pár percet, és élvezzék ki. Szabó Lőrinc, Március a körúton. Az idő langyosodik, a felhő rongyosodik. Itt is, ott is lyukak a téget már rajta a nap. S bár közben zúg az eső, mindnyájan tudjuk. Ez ő, ez már az új hatalom, a legszebb forradalom, mely gyógyít és kicserél, és mindennek jó, ami él. Az áldott drága tavasz vonul most a sugares körúton, s a kofastangyáról a kék ivója integet, s kikerics, s a nácisz is kivirít, s oly jó az a csodás párába szőtt ragyogás, hogy szinte szédülök, mint mikor angyali szép jelenést lát a gyerek. Karácsonyfát, nevetek! S köröttem már remegő gyöngyzene csak az eső, s ég és föld éneke, mint a vér friss üteme ring. S egyszerre semmi se fáj, hisz meghalt, meg a halál, és nincsen szomorúság, és boldog lett a világ. Mindenki gazdagodott, és a nők fiatalok. Pedig csak az az egész, hogy nézem az eget, és az idő langyosodik, a verép hangosodik, a felhőm kék lyukakat szakítva perzsel a nap. És én kezdem jól érezni magamat. A legnépszerűbb kategória a könnyűzenei ének volt, Bütl Márton, a Quint stúdió növendéke is ebben csillogtatta meg tehetségét. Only.
Ez egy angol szám volt, a 2009-es Eurovízió második helyezettje, Izland, Johanna énekli az Is It True című dalt. Mi a véleményed a Paksi Kimi Tudról? Nem először vagy itt, milyen ez a verseny? Én már itt harmadszorra vagyok, először 2016-ban voltam itt a Win Európával, akkor Kimi Tudot nyertem, vagyis hát külön díjat, és tavaly is itt voltam, a Keep the Faith című dalt énekeltem, azzal föléptem a gálán, aranyminősítést kaptam, és ma is a gálán szerepeltem az Is It True-val. Hogy érzed, hogy sikerült? A színpadon, amikor fölmegyek, akkor nagyon jó érzés. Szerintem jól sikerült. Marci produkciója végül aranyat ért. Rajta kívül 17 arany, 15 ezüst, 20 bronz minősítést és 8 külön díjat osztott ki a zsűri a tehetségkutató résztvevőinek, a díjazottak jutalmul a közönség vastapsát is megkapták a gálaműsoron, ahol láthatták a Paksi Twirling és Botforgató Egyesület csillagcsoportját is. Integrált sportnapot szervezett a Fogyatékosok Nappali Ellátója az ASE csarnokban. Erről az eseményről számolunk be magazinunk második részében. Elkészülni, vigyázz, go! A labdadobálós az egyik legnépszerűbb volt azok között az együttműködésen alapuló játékos vetélkedők között, melyekkel a Fogyatékosok Nappali Ellátója által immár harmadik alkalommal szervezett integrált sportnapon várták a Nyitni Kék Klub gondozottjait, a Paksi általános iskolásokat, illetve a sportolókat az ASE csarnokban. Mi célul tűztük ki, hogy szeretnénk, hogyha a többségi társadalom élne és együtt élne a fogyatékkal élőkkel, és több rendezvényünk is arról szól, hogy egy picit közelebb vigyük a sérült embereket az egészségesekhez, közösen játszanak, közösen töltsenek időt, és bízunk abban, hogy rájön mindenki arra, hogy nem is olyan nehéz együttműködnünk. Eddigi tapasztalatok alapján, illetve a rendezvényeitek tapasztalatai alapján a paksiak hogy viszonyulnak a sérült emberekhez? Nekünk csak pozitív tapasztalataink vannak, nagyon sokat jövünk, megyünk a városban, becsatlakozunk a város rendezvényeire is, hogyha lehetőségünk van, és minket mindig támogattak, és mindig nagyon nagy szeretettel fogadtak. Ezen az integrált sportnapon kívül volt arra külön példa, hogy például meghívtak bennünket az NB1-es kosárcsapat, egy játékos délelőttön kipróbálhatták a gondozottjaink a kosárlabdát, illetve volt olyan általános iskola is, aki már az egészségnapi programját velünk tervezte, tehát több alkalommal meghívást nyertünk. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy a város lakói nagyon elfogadók, nagyon barátságosak.
hogyan készülnek ők erre a sportnapra? Gondolom, nagyon lelkesek. Igen, ők nagyon szeretnek versengeni, és igazából mindig próbálkozunk egy kicsit ezeket a gyakorlatokat velük külön lepróbálni. Igyekszünk olyan feladatokat kitalálni, amiben ők is részt tudnak venni, amit ők is meg tudnak tanulni. Úgyhogy a küzdő szellem bennük van, nagyon nagy örömmel várták ezt a programot, és mindig szeretik, hogyha ilyen nagy nyüzsi van körülöttük. Mekkora munka ez nektek? Mindig nagy munka, de azt gondolom, hogy nagyon jó partnerek az iskolák. Tehát az első hívószóra mindig csatlakoznak a rendezvényeinkhez. A gyerekek rendkívül jól reagálnak ezekre a helyzetekre. A korábbi évek tapasztalata az, hogy miután véget ért a rendezvény, szelfiket készítenek közösen egymással, illetve ebben mindig részt vesznek a sportolók is. Úgyhogy utána úgy kell egy kicsit a társaságot felszólítani, hogy véget ért a rendezvény, úgyhogy ez is arra ösztökél minket, hogy ezt érdemes folytatni, és hát akkor nem kár a munka. Kik lesznek most itt, és mi lesz a program? Az általános iskolás 7.-8.-osokat vártuk, mindenki egy csapattal képviselteti magát, hozzájuk csatlakoznak a Nyitnikék nappali ellátó gondozottjai a Kereszt utcából, illetve az NB1-es kosárlabdázók vegyes csapatot alkatnak, a csapatkapitányok egy-egy neves sportoló lesz, és a diákokhoz sorsoljuk a nappali ellátó gondozottjait. A csapatkapitányok az ASE kosárlabdázói voltak. Szakosztályvezetőjük Jan Pavlik is jelen volt a sporteseményen. Úgy tudom, nem először veszel részt ezen az integrált sportnapon. Mi a véleményed erről a kezdeményezésről? Hát abszolút pozitív dolog. Mi nagyon elvesztünk utoljára, 2 éve volt, amikor ugye részt vettünk aktívan, és le a kalappal az emberek előtt, mert szerintem nagyon nagy munka, amit csinálják, illetve tök jól éreztünk magunkat, vidám emberekről van szó, úgyhogy ez egy ilyen szép időtöltés volt. Könnyű velük együtt játszani, együtt sportolni? Hát most figyelembe véve a problémákat azt gondolom, hogy könnyű, mert ugye ide jönnek azért, hogy sportoljanak, úgyhogy igazából mindenbe belemennek, akkor is, ha nem sikerül nekik, mindig dicsérik egymást, hogy már bedobta egy kosarat, meg nem sikerült, de már próbálkozom. Úgyhogy örülök neki, hogy ők is nagyon pozitívan állnak hozzá, és mi is így egy picit segíthetünk nekik. És ti profi sportolóként tudtok-e tőlük tanulni ezektől az emberektől? Szerintem pont, amit mondtam, ezt a élethez való hozzáállást, mert ugye profi sport, ez néha nagyon stresszes dolog, de igazából ehhez képest, hogy milyen problémákkal küzdenek ők, ez igazából vicc. Úgyhogy szerintem ezt a hozzáállás az egész élethez, ez a pozitív életvitel szerintem tanulhat bárki is, nem csak mi. Tanult a fogyatékossággal élő csapattársaktól a Deák Ferenc Általános Iskola 8. osztályosa, Samu Krisztina is, aki egyike az érzékenyítő sportprogramra jelentkezett diákoknak. Te milyen érzésekkel jöttél ma ide? Hát én ugye nem vagyok ilyen sérült, és én sajnálom őket. Én úgy jöttem ide, hogy örömet okozzak nekik, hogy segítsek nekik, hogy nekik is legyen egy jó élményük. Felkészítettek-e benneteket arra, hogy mit kell itt most csinálnotok, milyen emberekkel találkozhattok? Hát felkészíteni nem igazán készítettek fel, csak elmesélték, hogy sérültekkel leszünk egy csapatba, és hogy ne várjunk olyan sportos feladatokat, mert hogy van, aki testi sérült. Mit gondolsz, tanulhatsz-e te is ezektől az emberektől valamit? Milyen érzésekkel fogsz majd innen távozni? Igen, tanulhatok, mert amiken ők mennek át, az nehézségek. És mégis tudnak mosolyogni, és úgy kilépni az utcára, hogy ők boldogok. És át tudják adni a tiszteletet és a boldogságot, hogy hiába vagy szomorú, esetükbe sérült, úgy is tudsz boldog lenni. Fritz Krisztina eddig valamennyi sportnapon részt vett a Nyitnikék klubjának tagjaként. Az elmúlt évi játékos feladatok is elnyerték tetszését. Hogyan készültél erre az eseményre? Hát nagyon-nagyon készültem, és izgatott vagyok. Az elmúlt években is részt vettél rajta? Tavaly volt az első szerintem, de még tavaly előtt, 2015-ben is volt ilyen. Mit szoktatok itt csinálni?
Hát ilyen csapatmunka, meg ilyen görbkorira rá kell feküdni, és patogatott kukoricát kell a szánkba, és akkor azt meg kell tartani pohárba. Milyen érzés sportolókkal együtt játszani? Istani. Igazi csapatmunka, izgatottság. Bíró Zoltán már fél órával a rendezvény kezdete előtt bemelegített, köröket rótt a kosárlabda pálya szélén. Lelkesen készült a mai napra. Jól lesz, remélem. Ma futás, minden. Oké. A kosarasokkal találkozott már? Igen, van nekem ismerős, hogy mi is a kopasz. Ismerős. És jó vannak. Van-e kedvenc kosarasa? Van. Egy. Nagy Attila szurkolóként érkezett. Először vesz részt ezen a sportnapon? Igen. És milyen várakozással? Hogy tekint elé? Mi történik itt majd ma délután? Sportolni fognak. Kosarazni. És drukkol valakinek? Igen. Kis nap, nyitnék nappali ellátónak. Hogy fogja őket biztatni? Hajrá, hajrá. A rendezvény ebben az évben először a Paksi Református Egyházközség és a Veled is törődünk Egyesület hátrányos megkülönböztetés elleni fellépés és hátránykompenzáció Pakson című pályázata támogatásával valósult meg. Hogyan kapcsolódik az Egyesület ez a programhoz? Alapvetően az Egyesületünk városunkban a hátránykompenzációban mindig is komolyan dolgozott, és ilyen céllal sikerült egy pályázatot megnyernünk. EFOP-os pályázat keretén belül tudjuk anyagilag megtámogatni ezt a rendezvényt. Hozzá tudunk járulni egy kicsit a jutalmazásához, egy kicsit a létrejöttéhez. Azt gondolom, hogy a sport, a játék öröme, az kimondottan az a dolog, ami minden korcsoportot, minden, akár még mondhatnám azt is, hogy betegségcsoportot elérök, együtt tudunk játszani, fogyatékossággal élő épp egészséges gyermek ugyanúgy, és alapvetően, mint érzékenyítés, ami fő célunk, tehát itt most megvalósul mind az, amit mi nagyon szeretnénk az egész városban és az összes iskolába elvinni, az érzékenyítést kortársainkhoz is, mert itt például láthatóak megjelennek a rendezvényen egész idős személyek is, illetve itt lesznek tömegével gyerekek is. Látom, hogy idős embereket is hoztatok ide az Életfa Idősek Otthonából. Mit szólnak ez a rendezvénye? Szívesen jöttek-e veletek? Abszolút nagy örömmel jöttek. Elárulom, hogy itt nem mindenki idős, tehát nálunk fiatalok is laknak, fiatal idős korosztályhoz képest fiatalnak mondható egyének, akik a gondozási szükséglet miatt kerültek hozzánk. El kell árulnom, hogy akár az itt jelenlévő, most mondhatnám, hogy a kosarasok csapatából is van hozzátartozó, aki az Idősek Otthonában van, és eljött örömmel megnézni, hogy az ő gyerkőce akár hogyan teljesít. Nyitottak, tehát nagyon szeretik látni a gyerekeket, nagyon szeretik látni a játékot, itt tényleg az együttlét, a közösség öröme az, ami hozza őket, akár a testi, akár a szellemi funkciók tekintetében. Itt megjelennek olyan egyének, akik ennek erősebben birtokában vannak, illetve olyanok, akik valamit nélkülözzenek. Mi itt azt szeretnénk, ha nem ez érződne, hanem mindenből az a pozitív, hogy mindent együtt meg tudunk csinálni, és együtt jól tudjuk magunkat érezni. A Vándorkupát a tavalyi nyertes Balogh-Antal katolikus iskolától a verseny végén a Rákóczi Ferenc általános iskola csapata vehette át, majd a sportnak méltózárásaként pizzát falatozhattak. Köszönjük, hogy velünk tartottak. Jövő héten is várjuk Önöket Paletta magazinunkkal, amelyben a Csengei Kulturális Központ 40. jubileuma alkalmából rendezett szakmai napról számolunk majd be. További szép estét, viszontlátásra!